Kezét csókolom. Jó napot kívánok, sziasztok! Gönci Péter vagyok. 35 éves, Debrecenben lakom, férj és apa. Online marketinggel foglalkozom, és hobbikertész. Egy kicsit túlolvastam magam az interneten, ebből következően a barátaim a következő becenevekkel ihletnek mostanában. Agrárforradalmár, bakteriális kertész, reformparaszt és agrárceleb. Miért? Miért? Nagyon fontos dolog, és nem igazán tudtam magyarra fordítani, ezért ezt most fogom nyersbe megpróbálni visszaadni, mert nagyon nehéz visszaadni Wendell Berrynek, aki egy amerikai zöld aktivista és újságírónak a mondatait. Körülbelül így szól: az embereket az élelmiszeripar eteti, aki nincs tekintettel az egészségünkre, és az egészségipar kezeli, aki nincs tekintettel az élelmiszerre. Ez a lényeg, szemetet eszünk. Ez a motivációm, és ezért mindannyian hibásak vagyunk. Hibásak a gazdálkodók, egyre nehezebb gazdasági környezetben lehajtott fejjel sírva mennek megetetni az állatokat. Hibás az ipar, aki ezt az egészet kikényszeríti. Hibásak a politikusaink, akik tehetetlenek, valamit tenni akarnak, és ilyettükben rögtön hozzászaladnak az iparhoz, aki rossz vágányra vezeti az egészet. Hibás a média, aki az egésznek a rákfenéje, és hibásak vagyunk mi magunk, mert irreális áron akarunk egészséges élelmiszert enni. A világunk értékrendje teljesen felborult. Nem normális dolgokat szeretnénk nem normális áron, és utána még egészségesek is legyünk, meg jól is lakjunk. Én nem akarok szemetet etni a gyerekeimmel, ez a motivációm, és ez egy nagyon fontos dolog. Valamit lépni kell, egészséges élelmiszert mindenkinek. Oké, mit csinál az egyszerű ember? Szerencsés vagyok, mert a bank tulajdonában van egy ház, amit én a magaménak mondok. Annak a hátsó kertjét szépen felástam, és akkor csináljunk egy konyhakertet, ami egyébként körülbelül így néz ki. Ez egyébként az a hely, ahova relaxálni járok. A napi munka után abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy 10 percre dolgozom. Hazamegyek, lerúgom a cipőt, mezitláb berohanunk, locsolunk és kikapcsolódunk. Aztán jött egy esős nyár 2 éve, ami a teljes kis biokertészetemet elvitte, ugyanis permetezni nem szerettem volna, miután a gyerekeim is ott rohangálnak közte, meg abból leszünk, talán ne permetezzünk. Jött egy esős nyár, a gombabetegségek totál levitték az egész kis kertemet, úgyhogy gondolkozni kezdtem a télen. Az első ötlet legyen egy fólia sátor, egyszerűen kivitelezhető, pikpak, nézek valami tervet az interneten. Találtam is, de hát hosszú volt a tél, tovább olvastam. Néztem üvegházat, a viktoriánus üvegházak ugye meg vannak kicsit süllyesztve, nem annyival több költség, megint csak ki tudom vitelezni az egész dolgot. Ezzel nyerek megint 2 hónap termési időszakot, hát nézzük mi van. És aztán ráakadtam erre, ami elméletileg le van írva, gyakorlati tapasztalat nagyon kevés van leírva és hézagosan, viszont az elmélet 2 év építész végzettséggel sikeresen összeállítottam a fejembe, és annyira nem hülyítettek el, hogy ne higgyem el. De gyakorlatban ki kellett próbálnom, mert nincs rá leírva pontos hazai időjárási körülmények közötti tapasztalat. Magyarországon nincs passzív üvegház, egy se, az enyémen kívül. Most már épül egyébként. Mi ez? Ez egy csokító, ez egy ronda és finom, minden a funkciónak esik alá, a teljes design, és mit tud? Télen fűt, nyáron hűt, túl szép, hogy igaz legyen, mint egy román népmese, feldobom traktor, leesik semmi, már is gurul. Illetve feldobom semmi, leesik traktor. Hogyan csinálja? Oké, mit csinál a passzív szolár üvegház? Igazából ez egy speciális épület. Olyan üvegház, aminek csak egy oldalon van ablaka, és az a déli oldal, minden más oldal körbe van szigetelve. Egy az egybe kihasználjuk azt, hogy a nap járásából adódóan magasan vagy alacsony szögben érkezik be a napsütés. Ő a tél, alacsonyan van a nap, lapos szögbe érkezik be a nap. Erre a lapos szögre a déli oldali homlokzatunk merőlegesen áll. Minél több napenergiát szeretnénk beengedni a házba, és ha bent van, akkor valahogy el kéne tárolni arra az időre, amikor nem süt a nap, vagy éjszaka van, vagy éppen jön nekünk a Magyarországra oly jellemző, illetve a Kárpát-medencére jellemző anticiklonos alacsony pára, bejön egy felhőréteg, ez volt egyébként november közepétől december elejéig, megáll 1 kilométer magasan, nem süt a nap, -5 fok van, ez a legrosszabb forgatókönyv, nap nem jön, fűtés nincs, a ház ott van, minden fagyik megfele. Tehát valahogy el kéne tárolni, a természet megint nagyon segítőkész, és adja nekünk a vizet, ami a legjobb hőtároló anyag, úgyhogy hátra
Vashordók kerülnek bele, ezek elnyelik a napsütést, amikor süt, és szépen visszasugározzák. Nagyon érdekes egyébként, mikor télen bemegy az ember, hihetetlen, de az az érzés, mint amikor mellé állunk a meleg sütőnek, miután kikapcsoltuk, érzi a sugárzást, pedig a hőmérséklet különbség csak 2-3 fok. Oké, mit csinálunk nyáron, hogy ne legyen túl meleg? Semmit. Az épület csinálja a maga dolgát, magasan süt a nap, egyrészt az üvegfelület rengeteg sugárzást visszaver, másrészt a hordóink azok árnyékba kerülnek, és így tendálnak, az ő hőmérsékletük gyakorlatilag tükrözi a napi átlag középhőmérsékletet, ajtó-ablak nyitogatással ezzel lehet egy kicsit variálni, gyakorlatilag hűti magát az épület, ez azt jelenti, hogy nem melegszik túl. Augusztusban, amikor nagyon-nagyon hőségek vannak, a 30 fokban általában az épület köszönhetően a benne lévő akvapóniának is alacsonyabb hőmérsékletű belül, mint kint. Tehát van egy olyan üvegházunk, amivel besétálok, hűvösebb van benn, mint kint. Hülye hangzik, de ez így van. És akkor, hogy ne legyen egyszerű a dolog, így néz ki. Ez egy júniusi, meg egy februári kép. Szerintem látványos. Oké. Persze nem találtam erre a passzív szolár üvegházra semmilyen adatot, úgyhogy elkezdtem kutatni, hát ha videót találok róla, mert az mégiscsak meggyőzőbb. Találtam, nem passzív szolár üvegházról, és nem hagyományos zöldségtermelés volt benne, hanem egy akvapónia. Az akvapónia egy teljesen természetes körfolyamat. Halak, baktériumok és növények együttélése. Úgy néz ki a dolog, hogy van egy haltartályunk, megetetjük a halainkat, ezt 2 baktériumtörzs, a halaknak a hulladéka jellemzően ammónia, 2 baktériumtörzs nitritre és nitrátra bontja az ammóniát oxigén segítségével, amit a nitrát, nagyon jól tudjuk, a nitrogénműtrágya alapanyaga a nitrát, kvázi növényi tápanyaggá válik, a növények felveszik ezt a ürülék maradékot a vízből, megtisztítják a vizet és bezáródik, gyakorlatilag energiát és haltápot kell közölni a rendszervel, vagy haleleséget, és zöldséget és halat nyerünk vele. Oké, itt jött a feladat, hogy akkor valahogy rajzoljunk egy olyat, ami a kettő együtt, legyen ez egy kompakt rendszer, ami egy 4 fős család zöldségigényeit és heti egyszeri halétkezést el tud látni, és legyen olcsó, és én magam ki tudjam vitelezni, és akkor ezt hogy fogjuk megtalálni. Hála Istennek akvapóniából elég sok minden van az interneten, úgyhogy volt honnan ihletet meríteni. Ebből jöttek az IBC tartályok, ami szabványos 1 köbméteres folyadék szállításra szolgáló tartályok. Olyan 80 000 forint körül van az új ára, de annyit nem érnek, hogy a Németországból idehordott szemetek után üresen visszavigyék őket, úgyhogy hála Istennek meg lehet venni használtan olcsón Magyarországon, de mindenhol. Ő pedig már a passzív szolár üvegház és az akvapónia együtt. Még egy pillanatra visszaugrok, mert lényeges dolgot kifelejtettem. Ugye, ami látszik, bal felül van egy haltartály, hátsó sorban van 4 darab növényágy, első sorban van 5 darab növényágy, és ami alul van, az az összefolyó tartályoknak hívom. Lényegében oda megy be a víz. A folyamat úgy indul, hogy a haltartályból túlfolyik a víz, körbe a 2 első, illetve hátsó csövön ráfolyik a növényágyakra, azokon a kavicsba van, átcsorog rajta a víz, bele az összefolyókba, és onnan egy szivattyú vissza. Ez a körfolyamat. Oké. Passzív szolár üvegház és az akvapónia terve letölthető az oldalamról. Részben újra felhasznált anyagokkal meg lehet építeni. Az IBC tartályok, a csövezés, a hátsó hordók, akinek van hulladékfa, használható. Oké, hát akkor itt jön a kis történet. Hála Istennek tök jó haverjaim vannak, és rá lehet őket venni mindenféle kétkezi munkára. Igaz, súlyos tálcasörökbe és pálinkába kerül, de az élmény megfizethetetlen, úgyhogy márciusban nekiindultunk ennek az ásásnak. Ástunk egy kis gödröt, örültünk még a végén, de itt már egyébként a mosoly nem őszinte, az már a pálinkának szól. Majd szépen felhúztam az épületet. Ami látszik ezen, hogy az egy téglafal alatta, és le van szigetelve. Azért van leszigetelve, mert ha a pincefalat nem szigeteljük meg, akkor átjön rajta a fagy a föld alatt. Majd felhúztam saját kis kétkezemmel, édesapám, öcsém, kinek mikorra tudtam a segítségét igénybe venni, ez egy faszerkezetű épület, szigetelve, rajta van a polikarbonát, elől már látszanak a jól szétvágott műanyagtartályok, meg a rácsok, amiket ugyancsak felhasználunk. Itt épül a rendszerem. Az is látszik ezen a képen, ezt azért hagytam be, mert jobb oldalon még látszanak, nagyon komoly tartók vannak alatta, ugyanis ezekben az egy-egy tartályban olyan 350-400 kilót kell kibírnia, és ez dinamikusan változik a víz miatt. Úgyhogy nem egyszerű szerkezet, tehát oda kell rá figyelni. Ez a legkellemesebb munka. Kavicsot szerezni volt a legnehezebb az egészben, szinte hihetetlen, de igaz.
viszont a kavicsot át kell mosni, úgyhogy 3,5 tonna andezitet egy vödrössével átmosni, az olyan hátfájdítós munka, de valahogy ezt is túléltük, és utána nagyon jó, mikor vége van. Oké, május 19-én nyitottam be a rendszeremet. Itt ugye az látszik, hogy ez egy üres tartály, pedig nem üres, mert tele van vízzel. Viszont az, hogy átlátszó és nincs színe, az azt jelenti, hogy ebbe élet nincs. Így nézett ki a rendszer. Beindításnál rögtön raktam bele egy pár palántát, ezek nem belenőttek, illetve beleszórtam mindenféle magokat, aztán lássuk, hogy mi lesz alapon. Itt még ugye az látszik, hogy belülről sincsen rajta a hőtükörfólia, tehát még látszik az eredeti USB falazat. Nem volt kéz, de el akartam intani, mert szerettem volna a harcsákat hozni bele, és a harcsáknak nem mondhattam meg, hogy ők mikor szaporodjanak, tehát akkor kellett csinálni, hogy elinduljon a rendszer, mire a harcsák megérkeznek. Ez a június 6-a, ez megint egy nevezetes dátum, nitrogén ciklus felállt. Ez azt jelenti, hogy a rendszerben azok az elemi baktériumok, amik az ammóniából nitritet, illetve a nitritből nitrátot alkotnak, azok megjelentek, és elégségesek ahhoz, hogy a hozzáadott napi 1/10 ammóniát azt szépen feldolgozzák. Ez még itt egy nagyon érzékeny rendszer, de az, hogy elindult a körfolyamat, az egy fontos dolog. Még egy nagyon fontos dolog, ehhez semmi nem kell. Ezek a baktériumok a levegőből jönnek. Mindenhol ott vannak, minden kis tócsába kialakul ez a játék, ahol beleduglik egy béka vagy egy szúnyog. Tehát ez teljesen természetes, nincs adalékanyag, semmi. Oké, itt már látszik, hogy van a víznek színe. Mégpedig zöld, az pedig azt jelenti, hogy alga van. Ahol alga van, ott van fény, víz, meg tápanyag. Ők a harcsáim. Az első kis harcsákat június 23-án hoztam, és az első kudarc, ugyanis maguk a IBC tartályok, azok ipari ragasztóval voltak, ipari ragasztó szállítására használták, nem sikerült teljesen kimosnom, én ezzel tisztában voltam, de azt gondoltam, hogy az elmegy. Na most az ipari ragasztó az 13-as pH-jú anyag, ha ez így nem mond semmit, akkor olyan lugos, mint ami Devecsernél kifele folyt. Úgyhogy a harcsák sajnos ennek, meg a ragasztó mérgező anyag tartalmának lettek az áldozatai. De hát az egyszeri ember nem adja fel, a kert még attól működik. Ezt a képet azért raktam be, hogy lássuk, hogy kint és bent ugyanazokat a palántákat raktam. Így néztünk ki kint, és így bent. A különbség annyi, hogy itt már piros a paradicsom. Mindenfélét elkövettem. Az elején válogatás nélkül szórtam bele a magokat. Ez például egy tök erdő. A tök szereti a vizet, és szereti a területet. Na most víz van, terület nem annyira, úgyhogy a töknek mennie kellett. Ő egy katica, és az apropó pedig az, hogy maga az üvegház, azzal, hogy nincs vegyszeres védelem, gyakorlatilag teljes biovédelemre szorul. Az összes biopraktikát be kell vetni ahhoz, hogy ne lepjék el mindenféle kártevők. Maga a kártevő dolog egyébként megint egy szemléletbeli váltást követel, mert a kártevő nem ellenség, hanem a rendszer része. Tehát készülni kell rá, és kis praktikákkal lehet ellene védekezni, de rá kell számolni mondjuk 20% veszteséget alapból. Ő például a legjobb ellenszer a levéltetvek ellen. És miután nálam nincs föld, nincs amiben megéljen a hangya a levéltetveket gyakorlatilag farmolja, így nincs hangya, ami a katicát elhajtaná, úgyhogy a katicáknak szabad vadászat van, tehát 2 hét alatt a lehetetlenből is visszahozzák a rendszert gyönyörű egészségessé. Miután kinyírtam az első generációs harcsámat, azt mondták a Nemzetközi Akvapóniás Fórumon, hogy amíg 100 halat nem nyílsz ki, te nem vagy akvapóniás. Mondtam, ezzel meg vagyok, vettem egy nagyobbat. Ez egy 1,5 kilós, olyan 65 centis harcsa. Ő körülbelül 1,5 hónapig volt nálam, akkor egy 1 kilós macska kiszedte ebből a medencéből. Hihetetlen, hogy mire képes a macska. Mai napig nem értem, hogy csinálta. Nekem nem sikerült rávenni, hogy megmozduljon. A macska kivette. Oké, itt már az látszik, hogy ugye felkerült egy ezüstszínű fólia. Az ezüstszínű fólia az egy hőtükör fólia, egy nagyon egyszerű dolog. Nagyon sokat segít abban, hogy a reflexió miatt a növények szórt fényt kapjanak, és ne kezdjenek ráhajolni a falra. Másrészt hőszigetelésbe is bejátszik. Elindult a paradicsom végre, amikor, még azt akartam itt elmondani az előző képnél, az megint egy fontos dolog, hogy bár azt látjuk, nem látjuk, majd mindjárt látjuk, mert majd akkor visszatérek rá. Ő paradicsomvirág. Ez meg itt egy szeptemberi fotó, egy káposztafejjel. A
Következő problémát adták a káposzták, ugye a káposztalepkék is szabadon garázdálkodnak, tehát a napi rutin az, hogy bemegyek és megnézem, hogy csorog-e a víz, majd utána dobok egy marék tápot a halnak, és aztán magam után zárom az ajtót. Az annyival kibővült, hogy reggelente a káposztafejek fölött végigmegy az ember, hamar megtanulja, hogy hol kell keresni a hernyókat, azt összeszedegetjük, és akkor az a desszert, a napi desszert a halaknak. Így nézett ki a játék szeptemberben. Ez első ránézésre tök jól néz ki. Ha meg egy kertész megnézi, akkor azt mondja, hogy ez egy elvadult dzsungel, ami az is. Jobb oldalon a paradicsomok teljes önállóságot kaptak. Elfelejtettem arról, hogy ez mondjuk kacsolni kéne, annyira örültem neki, hogy nőnek. Ezért rengeteg levelet hoztak és paradicsomot egy se. Illetve bal oldalt elől az látszik, hogy itt-ott száraz levelek vannak. Az annak a következménye, hogy a rendszer pH-t egy kis hidrogénklorid hozzáadásával oldottam meg, ami itt 2 hónap után is még érezteti a hatását azzal, hogy gyakorlatilag a leveles zöldségeimet gyilkolja. Szeptember végén meggyőztek az akvapóniás haverok, hogy az én vizem pedig tökéletes egyébként a pisztrángnak. Úgyhogy elmentem pisztrángot venni. Ők az első generációs pisztránk, szeptember végén hoztuk őket 30 fokba, ami azért veszélyes, mert a pisztrángnak nagyon kicsi a kopoltyúja, és így fizikailag lehetetlen életbe tartani 25 fok fölött, és 20 fok fölött pedig borzalmas veszélyes. Gyakorlatilag arra mehet haza az ember bármikor munkából, hogy éppen hanyat úszik minden hal, mert sok lett. Az oxigén tartalma a víznek változik. Hidegbe több, melegbe kevesebb, és ezért a pisztráng nem tartható el 20 fok fölött igazából. Hát a dzsungel az tovább, és miután hal került bele, őrületesen kezdtünk nőni. Ő a kicsi fiam. És volt egy majdnem katasztrófa, ez az egyik kedvenc történetem. Október 4-én előre bejelentve azt mondta az EON, hogy áramszünet lesz, nem gáz, csak 6 óra. Kint 29 fok volt, a vizem a határon, amit a pisztránk bír. Keringés nélkül azt gondoltam, hogy mondjuk, hát kicsi a hal, talán kibírjuk, de nem aggódok, beszereztem egy invertert, meg egy akkumulátort, és akkor majd a levegőztetőt addig megyünk, 6 órát simán kibír a rendszer keringetés nélkül. A növényeknek nincs baja, mert ugye vízben áll, tehát az, hogy mozog alatta vagy nem, az nem érdekes. A halaknál egy kicsit probléma. Megoldjuk, szereztem egy invertert, szereztem egy aksit, reggel 6-kor felkeltem, hogy a 7 óra 10-es áramszünetre időbe ki tudjak menni. Kimegyek, az aksi nem jó. Se gáz, kocsiba ültem apósom, másik aksi behoztam, be az inverter, még van 20 perc, oké. Bedugtam, puff, szétverte az inverter, kicsit túl nagy lett az aksi. Jó, tehát akkor ott állok, hogy 10 perc múlva áramszünet, és nincsen megoldásom. Ehhez még gyorsan akkor benyitottam az üvegházba, és előtte 4 napig rá sem néztem, a feleségem etette a halakat, úgyhogy a párolgási veszteség akkora volt, hogy gyakorlatilag azon az éjjel a szivattyú az összes tartalékvizet elszívta, magyarul a rendszer már 6 órája állt, amikor a 6 órás áramszünet még következett, úgyhogy itt jött az, hogy manpower, felkaptam egy locsolót, és manuálisan üzemeltettem a rendszert, mertem a vizet gyakorlatilag. Ez is egy olyan tapasztalat, amit legalább azt kiderült, hogy lehet kézzel üzemeltetni egy ekkora akvapóniát, sőt, 2-szer olyan teljesítménnyel dolgozok valójában, mint a szivattyú, ami üzemelteti, úgyhogy fél órát mertem, majd fél órát kacsoltam a paradicsomot, aminek utóbb látványos hatása is lett a termésben. Ők a reggeli túra, egy kis káposztalepke. Szeptember végén, mikor kezdtek bejönni a hidegek, megint találtam egy kis pénzmagot a családi kasszába, és sikerült rádomálnom a feleségemet, hogy azt megint talán rá kéne költeni erre a hobbira, amit akkor már többen néztek semmibe. Úgyhogy ők azok a hordók, amik majd a hőtároló hordók lettek, és bekerültek a rendszerbe. Itt már azt látjuk, hogy szépen be vannak rakva. És a szeptember vége, a kinti paradicsomaim itt kezdtek már a csúcsra érni. A bentiek ugye látszik a kacsolás miatt, hogy fel lettek nyurgulva, de novemberben így álltunk, 36 fok volt, így nézett ki a növényágyaim, kint olyan 8-10, bent 36 fok, gondoltam Hawaii lesz itt egész télen, banánt fogok ültetni, teljesen elméláztam, és ekkor következett az, amire nem számoltunk, ez november 18-a, ez a második fagy. Az első fagy elvitte a paradicsomot kint, a másik mindent, én ilyen paradicsomokat szedtem le, és ekkor jött az anticiklikus alacsony pára, ami 3 hétre eltakarta tőlünk a napot, 19 fokról körülbelül 11 fokra ment le a rendszervíz hőmérsékletem, de ennél egy sokkal nagyobb problémát is okozott a játék. A halak ugye élvezték, tehát ezek a pisztrángok szeptembertől december elejéig gyakorlatilag 3 hónap alatt eleje vágóméretre hízott. Ő már itt a december eleje, és ezt akartam mutatni, hogy így néz ki a paradicsom. Az annak köszönhető, hogy a hideg meg a pára együtt elvitte a teljes levélzetét a paradicsomnak.
Körülbelül 2 hétig kerestem, hogy mi a baj. Végére érünk a paradicsomnak az életciklusának, vagy valamit rosszul csinálok, vagy valamit nem bír, vagy túl hideg van, vagy micsoda, mire kiderült, hogy a pára és a hideg egyszerre az, amit nem szeret a paradicsom. Gyakorlatilag az összes tévériportban ezért látszik az, hogy le vannak száradva a paradicsomaim, és ami rajta lóg, az kényszeréréssel érik be. Ő egy karácsonyi menü. Szeptembertől karácsonyig a nagyobb bacska halacska az olyan 40 deka. Idáig jutottunk. Ekkor volt az, amikor először a család is elhitte, hogy ebből lesz valami. És jött a január. Az igazság, hogy ekkor már 2 hónapja járt a nyakamra a civis hír, hogy ezt meg kell írni, mert ez tök jó, mert ezt meg kell írni. Én meg mondtam nekik, hogy nyugi, még jön a tél, és itt még bármi lehet, meg még semmi nem volt. És mikor ez a november közepétől december elejéig beütött ez a legrosszabb forgatókönyv, ez az alacsony párás dolog, és utána túl voltunk, és még mindig életbe volt fel a növényeknek, akkor azt mondtam, hogy jó. Ebből lett januárban, igazából idilli pillanatban jelent meg a cikk, december 31-én nem volt bulvár, nem volt politika, az Európai Unióban is mindenki pihent, minden szar volt, csak én voltam az egyetlen pozitív hír, úgyhogy ebből egy óriási hullámokat gerjesztő dolog lett, amire ráduplázott a közösségi média. 2 nap alatt levettem az összes elérhetőségemet telefonszámot, de még így is a fejemre égett a telefon. Aztán kezdtem óvatosan bánni mindenféle újságíróval, meg ilyen rendezvényszervezőkkel. Január 7-én, hála Istennek rám talált az a srác, akinél jobb partnert nem is találhatok, így már ketten költjük az akvapóniára a szabadidőnket és a család pénzét. Őt úgy hívják, hogy Pellei Árpád. 2003-4-ben egy halászati öntözési kutatóintézetben Szarvason egy egyetemi kutatást végzett PhD-ként akvapónia témában, ami akkor valahogy hogy nem befulladt, ezt nagy közönség előtt nem fogom elmondani miért, de gondolom sejtik. Úgyhogy gyakorlatilag ő a másik ember Magyarországon, akinek komoly gyakorlati tapasztalata van akvapóniával kapcsolatban. Ő lesz a társszerzője a reményeink szerint hamarosan megjelenő könyvecskénknek. Februárban jött az, amit titkon gyűlöltem, majd aztán rájöttem, hogy ez nekem nagyon jó. Minden idők olyan az elmúlt 20 év, 25 év leghidegebb tele köszöntött ránk, rengeteg hóval, jó nagy hidegekkel, alig sütött a nap. Egy igazi negatív forgatókönyv, amit 25 évente egyszer ad a sors, hogy ilyenbe tudunk kísérletezni. Maga a rendszert én a 10 éves átlaghőmérsékletet terveztem. Ez a január közepe, február közepe időszak, ez olyan 8-10 fokkal volt kevesebb hőmérsékletben, mint amire én terveztem, de megálltunk. Felrúgtunk egy csomó szabályt megint, egy csomó leírt dolgot, amit a kutatók nem hisznek el. Például ezzel azt mondták, hogy a baktériumok 18 fok alatt már alig működnek, 10 fok alatt meg semmire ne számoljak, ez meg egy 5,5 fokos vízből vett minta, amin az látszik, hogy bal oldalt a pH az nem érdekes, a piros az a nitrát, az a tápanyag, és a másik 2 az a nitrit és az ammónia, ami azt jelenti, hogy 0, ez a bizonyíték arra, hogy működnek a baktériumok. Köszönik, jól érzik magukat, és elbírják a rendszert. Ilyenkor a gyenge láncszem a növények voltak, az látszik is, hogy ott a fehér háttér az hó. Tehát egy jó fél méter hó volt az épületen. Nem volt elég napfény, és nem volt elég hő. Márciusban elindult az élet, március 15-én, ha emlékszünk, nagyon meleg volt, mindenki jól lepirult, előkerültek a tetvek újra, viszont a katicáim sehol. Úgyhogy körülbelül 2 hét garázdálkodás után találtam néhány katicát, és azok pikpak rendbe rakták megint a dolgokat, minden nap új kihívások. Sokan kérdezték, hogy mi történik, hogy van beporzás. Hát úgy van beporzás, hogy még a meleg téli napokon is nyitva van az ablak, és egy kicsit szétnézünk, és nyitott szemmel látunk, rengeteg bogár közlekedik télen is. Ő például egy óriási nagy darázs, amint a felmagzott karalábémat porozgatja. Ezek pisztrángok, 42-50 dekásak, tehát jóval a vágóméret fölött. Igazából kilógtak már a tankból, ki akartam régen venni őket, de harcsát szeretnék helyette, a harcsa ideális hal lenne nyárra, úgyhogy ekkor sikerült végre lehalászásból 50 darab harcsát szereznem, és amint ezt megtudtam, gyorsan nyakon vágtam 11 pisztrángot, hogy legyen hely a harcsáknak. Másnap meg is jöttek a harcsák, de nagyon úgy tűnik, hogy a harccsal keresztem. Ők egynyaras harcsák, nagyon nehéz dolgom van velük, mai napig újabbnál újabb kihívásokat osztanak, rendszerellenes, megrögzött hibakereső mocskok, de az én keresztem, tehát muszáj vagyok velük, mert én akarom őket, mert finomak.
Úgyhogy rögtön másnap megcsinálták a balhét. Most akinek egy kicsit gyenge a gyomra, az ne nézze. Az 2 hanyatt úszópisztráng, meg a padlón is van ott még vagy 10 ilyen. Ők a rendszerellenesek, akik áldozatul estek a forradalomnak. De túljutunk ezen, aki ilyenbe adja a derekát, vagy ilyenbe gondolkodik, az számoljon azzal, hogy itt bizony lesznek áldozatok. Meg kell tanulni ezzel élni. Sajnos a harcsákkal például nagyon nehéz dolgom van, de egy kicsi áramszünet is okozhat ilyet. Lehet erre készülni, lehet úgy tervezni a rendszert, hogy közel jó legyen, de mindig nem lehet kizárni, úgyhogy ez előfordul. Oké, hát menjünk áprilisba, ez egy nagyon fontos kép, ez az április 13, mit látunk rajta? Tök szép minden, de majd megmondom, hogy mit kell rajta nézni, mert az, hogy mit látunk, az egy dolog. Ez meg itt egy január 7, ezen sem a 2 nagyon szimpatikus fiatalembert kell nézni, hanem ezt, a hordókat. A baloldali kép az a január, ott ugye teljesen süti a hordó a napot, a jobb oldali kép az április, ott meg csak a legalját csípi egy picit a nap, és ez mutatja az üvegháznak a működését. Gyakorlatilag április közepétől teljes árnyékban vannak a hordóim, magyarul hűtenek. Ez még egy utolsó kép, ez most májusi. Az első néhány eprünket elsiettük, aztán nagyon szép színű volt, de még nem volt elég édes, ezeket már ki tudtuk várni. És akkor hol tartunk? Egy mini agrárforradalom talán elkezdődött, ahhoz, hogy igazán erősek legyünk, még kevesek vagyunk, de ott tartunk, hogy Magyarország akvapónia nagyhatalom Európába. Több mint 30 rendszer indult el, nagyon vegyesek, egy gyors válogatás belőlük, beltéri rendszerek. Mindjárt lesz benne érdekes, ő egy pincébe rakott rendszer, ez egy szabadtéri rendszer itt közel Üllőn, Balatonszemes, ő Debrecenbe, Texas, egy terasz sarkára rakott, tehát az akvapóniában rengeteg lehetőség van. Ő egy üvegházas rendszer lesz, ez egy kész üvegházba beleépített rendszer. Egerbe közel 70 négyzetméter volt az a tó, amit feláldoztak ezért. Oroszlányban az enyémhez egy nagyon hasonló rendszer. Ezt a csodát semmit nem tudok róla, csak annyit, hogy az épület van kész, az akvapónia nem, de gyönyörűen néz ki. És hogy merre tovább. Rengetegen keresnek mindenféle ajánlattal, hogy bizniszt csinálnának belőle, meg így, meg úgy, meg amerra, meg védjem le. Egyrészt természetes folyamatot nem lehet levédeni, másrészt nincs is értelme, mert nem az én találmányom, én semmi újat nem találtam fel, én összepárosítottam dolgokat, amik szerintem összeillenek, és úgy tűnik, hogy működnek is. Technológia folyamatot lehetne levédeni, de most beleölnénk 5 évet, és aztán megkerülnék 3 perc alatt, úgyhogy nincs értelme. Minden megy open source-ba, ennek az első eleme az, hogy például az üvegház már kint van, de majd mindjárt mondok egy másikat is, de annak még nem itt van a helye. Prioritás a kisember. Az igazság, hogy akármerre megyek, innen jön vissza a legtöbb info, meg a legtöbb visszajelzés, úgyhogy nem szeretek árral szembe úszni, arra megyünk, amerre a legjobban lehet, és a kisember óriási motivációt tud adni egy ilyen dologhoz. Megtámadjuk ingyenes segédanyagokkal, lesz még ilyen, a könyvvel együtt jönnek ki. Jön a könyvet azt azért írtuk, mert nem tudok ezen embernek válaszolni. Szeretnénk egy olyan könyvet kiadni, ami az egészet összefogja. Nagyon igyekszünk, hogy jó legyen. Őrületeset hízott menet közben, nem terveztük ekkorára, kiadta a mi gyengeségeinket is, hogy egy kicsit rá kellett készülni, ezért csúszásba is vagyunk vele, de közel vagyunk a célhoz. Nem lesz olcsó könyv, nagyon szép lesz, olyat szeretnénk, amit letöltetek mindenhonnan, majd utána megveszitek, mert tök jó. Ezután jön egy webshop, a következő dolog, amit szeretnénk. Már is nagyon nagy bajba vagyunk. Magyarországon nem lehet pisztrányivadékot venni, mert elvitték az akvapóniások. Magyarországon nem lehet haltápot venni, mert kicsik vagyunk ahhoz, hogy a haltápgyárak velünk foglalkozzanak. És a pisztrángosoknak az összes készletét elvitték az akvapóniások. Úgyhogy rengeteg megoldandó feladatunk van. Beszerzés nagyon nehéz, sok helyről mindenféle különböző anyagokat összeszedni. Az egyik halas téma, a másik zöldséges téma szeretnénk egy helyre összehozni. Lesz egy display rendszer, ha minden igaz, ezzel most egy kicsit meg vagyunk akadva, de szeretnék egy olyat, ami látogatható, mert az enyém nem alkalmas erre. És lesz egy Jamboree, ami új projekt, abból a szempontból, hogy most nagyon friss a téma. Június 15-17-én Debrecenben rendezünk egy találkozót. Tavaly június végén megvolt az első találkozó, az első közép-európai akvapóniás Jamboree, amin 2-en voltunk. Akkor egész Közép-Európában 2 embernek volt akvapóniája, nekem, meg egy szlovén srácnak,
és csináltunk egy pár fotót, meg egy videót, és akkora hullámokat vett nemzetközi szinten, hogy már bejelentkeztek több mint 10 a környező országokból, hogy ha lesz, akkor majd szóljunk, hát lesz. De hogy ne csak egy bulizás, ivás és szakmai beszélgetés legyen, szeretnénk célt adni neki. A cél az lenne, hogy minden egyes résztvevő, aki eljön, 2 kezével megépíti a mini akvapóniás rendszerét, egy 50 literes akváriumra építve, és utána megkérünk az résztvevőket, hogy legyenek az akvapónia nagykövetei azzal, hogy a általuk választott helyi általános iskolák felajánlják oktatási célra. Ez a cél, meg szeretnénk fertőzni 100 oktatási intézményt akvapóniával. Mert minden benne van, amit a gyerekek tanulnak. Tanulják a halat, tanulják a baktériumot, tanulják a zöldséget, tanulják azt, hogy a szivattyú emeli a vizet, de ellennyom a gravitáció, és meg a légnyomás, és nem tudja korlátlanul. Össze kell kötni a természettudományi tárgyakat, egy óriási lehetőség oktatás szempontból az akvapónia. Másrészt, ha csak arról ne beszéljek, hogy egészséges élelmiszer. Úgyhogy lesz Jamboree, részletek a weboldalamon, illetve a Facebook oldalamon. Jövő héten ki lesz az ára, minden benne lesz a buliba. Nem árulunk napi jegyet, 3 napra kell jönni, mert teljes akvapóniás előadás lesz, hidropóniáról is, intenzív faltartásról is, mindent szeretnénk, illetve szeretnénk befoldozni sok lyukat, ami van a tudásunkban. Úgyhogy az iskolákat is megtámadnánk. Továbbra is hajtom az egyetemi kísérletet, bár az egyetem amíg pénzt nem lát, addig nem mozdul. Egyelőre nem látnak bennem pénzt. Mi viszont úgy érzem, hogy kíváncsiak vagyunk arra, hogy függetlenül valaki megmondja, hogy ez tényleg egészséges vagy nem. Szerintem az, mindenki szerint az. Jobbat nem tudok elképzelni, hogy egy egyetem erre rámondja. Minden a kezükben van, szakember, szerszám, eszköz, műszer, tudás, minden ott van. Mondják meg. Én merre megyek tovább. Jövőre kimondott cél, a 10 fok fölé megy az üveg. 10 fok fölött maradjon az üvegházam. Ehhez még egy 5 centi bundát fogok rárakni. Meg reméljük, hogy jobb tél lesz, mint idén. Egy 20 éves kazánból kiszerelt szivattyú hajtja a rendszeremet, az 103 wattot eszik. Egy modern szivattyú ezt 30 wattból kihozza. Még egy kis optimalizással 20 wattra fogom levinni a játékot, legalábbis ez az álom, és ha az megvan, akkor ez az a szint, ami már életképessé teszi egy esetleges napelem vagy szélkerék dolgot, és megint elvágtunk egy csatornát, amit fizetni kell. Technológiai fejlesztés, növények, haltápok, halfajok, termesztési technológiák, rengeteg út van előttünk, amit ki kell találni, és maga az üvegház is olyan kihívásokat ad azzal, hogy a belső klímát, a külső klíma valójában rángatja, hogy a növénytermesztés az iszonyatos nehéz, és feladatokat rak elénk. Például 6 féle retekkel kísérleteztem már, és mindegyik letolta a tankönyveket, mert ugye a tankönyv azt mondja, hogy a retek az hosszú, rövidnapos, hosszú éjszakás növény, tehát rövid nap kell neki, hogy gomót termesszen. Nálam a retkek egy kis hőt kapnak, azonnal felmagzanak, úgyhogy nem találtam meg a retek fajtát, ami szereti ezt a vizet és bírja ezt. Ennyi, amit szerettem volna mondani, úgyhogy remélem mindenkinek tettem a fejébe egy kis bogarat. Kint megtalálható leszek valahol, ha kérdés van. Szép napot!